Tehát megyünk. Felkelek, az a nincsen. Sziasztok! Jó bulást a szolgának, azt írják. Tegnap Gödöllő kurva jó volt, ja, nagyon nagy flash volt. Gödöllő amúgy hogy tetszett? Óriási, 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 Óriási. óriási volt. Hatalmas. Tiszteletem a Füty Imrének is. Csóri Szolga olyan kérlelően néz rám, hogy ölj meg. Nagyon halálban. Gergi az még itt van a gatyám. Éppen reggelizik. Éppen reggelizik. Kell De itt a Wimmer is. másodjára reggelizik. A Wimmer is reggelizik, éppen eszi A Wimmer. a maradék meleg tányéron hagyott finom falatot. Gödöllő óriási volt szerintem? Gödöllő óriási volt. Ez nagyon jó volt. Gito, Komárom, ez nem. Komárnó, Komár, yes, Komárnó. Én nem tudok menni, mert eltört a lábam. Geci. Jó bulás. Nem maradsz le semmiről, Gyuri. Most ülök. Jelenleg. Azt mondják az emberek, állok, mutass egy szívet, Stinky. Krisz vagy Honix, szard össze magad. Meleg tányér. Egy jó tányér, meleg, leves, főzelék. Mit tennél Szolga, hogyha bármiből lehetne választani? Tejet mindig. Inne egy pohár nem laktózmentes tejet, meg enne egy Valami jó csokit, valami dupla sajtos McRoyal. Megkajál a quiz király. Szolga vagyok 3. Bejött. Annyian Szolga vagyok én is tőlem úgy. Gondolom, akkor van még 2. Az a harmadik alapterek. Nem vagy elég. A Mollywood azt mondta, hogy szarok vagyunk. Azt mondtam, hogy jó. Azt mondta Mollywood, hogy szar vagy. Amúgy nem akarok mindenkit is. Azt írta valaki, hogy te vagy meleg. Szép álmokat, mama. Aludj még erre egyet szerintem, mert lehet, hogy a kába kő, de te vagy a kába, öcsém. Megy a kába, anyukába. Na jó, mindegy, hagyjuk. Visszajelölsz? Vissza van jelölve mindenki. Hú. Szevasztinki. Jó reggelt, sziasztok. Tiszteletem a Patriknak is. Fú. Szarvas. Jól van. Baka. Csönd legyen. Mert korán van még az agresszióhoz. Szia Panni. Fotózkodni lehet majd. Patkány a patkán, nagy a kába, anyakába, a lába. Wimmer geci, hallod? Kussoljál már el, bazd meg, mert szétszarom a szádat. 3 S betűt fogsz kapni, mert szétszarom a szádat. Szolga meg csak mosolyog, hogy tiszteletem. Én nem vezetek. Nem, mert neki megyünk, te kurva! Hát basszam ki! Ez csak a szoki. Vezessél már! Mert miattad fogok itt meghalni a gecibe. Amúgy végignézzük élőbe. Szia anya! Hello! Szia Dominik! Ajkára jöttök, Stinky? Hát nem... Hallgass már el! Nem megyünk eddig, kövesd Balázs zaklatni foglak vele. Hagyjatok! Jó reggelt mindenkinek! Mi már itt vagyunk, hát még nem. Szolga nem tud vezetni, de nagyon jól vezet, csak úgy gondolt, hogy elengedi a kormányt és Bízom. és rábízza magát, hogy Pécsre jöttök? Igen, majd megyünk Pécsre. Megyek oda nyaralni. MS ruha jó rád? Én ruhát nem hordok. Nem szoktam. Tyú. Tiszteletem a gombosnak! Elgombító! Gordító!
Meg neki mennek valaminek, édes Istenem. Kuc, kuc. Lehet lesz a dinó. Eger fele jöttök valamikor? Voltunk Egerszalókon. De mit mosolyogsz te? Humbug. Úgy van, hogy nem jutunk el a nagyvárosokba, csak a mellett ilyen kis ízétlenítések. Ott jöttek, hogy voltunk már az Egerszalókon. Mi a torkány? Voltunk. Majd megyünk Pestre és tárolunk. Faszomat. Nyíregyházára megyünk? 1 hét, 2. GGSB mikor jön? Az beakadt ez a projekt, most egy másikon vagyunk rajta. De ti vagytok a legjobbak. Mi? Ti vagytok a legjobbak. Köszönjük szépen, testvér! Románia fele leszünk? Hát amúgy el lehet dilizni arrafele is. Szia Rékám! Szia Rebike! Olyat veszekedtünk itt Városligetben egy őrrel. Na? Mondjuk te ide engedj be, te Pancsedli. Köszönöm. Itt meg tartsuk a 70-est. 40-es van. Nem is fog a féken. Amúgy tényleg minek fékezel, nem is fog a fék. Amúgy fékeznénk mi ezzel a zenecsinálásokkal, csak kurvára nem jó a fékünk. Ja, mindjárt behúzom a kézét. Mindjárt behúzzuk Nem a fog történni semmi. Ki van szakadva? Szeszivel a zene mikor jön? Vele is még tárgyalás alatt állunk. A hölgynek most elég komoly koncert, meg hasonló dolgok lesznek. Én is csinálom a dolgom, majd ha végre kiadtam azt a rákos szólómat, aminek nem lesz más a címe, mint a Kácsia sincs. A K-val direkt, vagy Kácsi. Fucking nem is posztolom, mikor jön ki a zene. Hát azon is már rajta vagyunk egy ideje. Tiszteletem Huge X. Jövő hét szombat ráérek. Szia Naomi. Mio bella. Buongiorno a tutti. Remélem belecsapódunk ebbe a sárkútba. Ne nevessel, öcsém. Drága maja. Cazzo! Cazzo e con! Lesz idén album? Hát nem akarunk ilyenekkel lövöldözni. Inkább azt mondom, hogy lesz. Hívlak a végeztő live-at. Nem a hív játszik, holnap hívjál föl testvérkémmel. A mai nap az olyan, mint... Ez nem olyan más, mint a többi. Ezt te is jól tudod. Énekel? Valamit csináljuk már akkor. Menjünk már, faszolva. Fékezz, mert nincs fékezés, hirtelen kell, akkor nem akarok belenyalni a Porsche hátuljába, mert kurvára drága. Kár, hogy ez csak egy Audi. Jó reggelt mindenkinek! Te vagy a kedvencem, köszönöm szépen, a legfajnabb patkány vagyok a csapatból. Olyan bővés show megy most itt. Oh. Wimmer is ott van? Igen, itt tartom a nadrágomban. Mizu papa. Szia mama, most jövök föl. Itt vagyok már a városba. Jó volt a komáromi koncert. Hát, jó volt, csak kurva fáradtak voltunk már. Faszki volt. Ávét tegnap szétidegesítettem. Tegnap beszökött 2 nő, azt így 4 tekes indult el felé, hogy lányok, nektek itt kéne lennetek. Én meg itt csak így kimentem, csóriék csak meglátnak így. Te vagy a... És utána már jönnek a tekesek. Mondom, az fasza. Egyszer már rám néztek a tekesek, hogy bocsi, te itt mit csinálsz? Én még így állok a szálcigivel, hogy hát fellépni jöttem, de ha elvisztek, akkor az se lesz. Aztán mosolyogtak egyet. Faszom! Így igaz! Egészség! Jó reggelt! Merre vagytok? Hát... Itt vagyunk már közelben amúgy. Csak még nem megyünk oda egyből a Városligethez, mert még előtte el kell mennem. Amúgy már elmarad a koncert. Amúgy már elmarad a koncert. Már nem is ott vagyunk, már itt vagyunk Taktaharkányba. Megyünk Sárszentőkészre belőle. Megyünk... Már most mentek is koncertre? Hánytól vagytok? Titkos. 5-6-ig.
Rendben, most se kapnánk trinket. Mit? Szolga nagyon fáradt, és ezt onnan tudni, hogy nem bír magával. Szóval ma kérjetek tőle képet, meg aláírást. Nem is mondok látni, nem vagyok szimplán. Szóval ma a koncertek után a Szolga lesz a főember, akivel képet lehet kapni, persze. Szerintem megállunk egy fél óra, 3-4, csak lesz képcsinálás. Aztán Gergi is indul már haza Szegedre, Szolga is megy Nyíregyházára, AV is megy Zuglóba, és ennyi. Jó reggelt, mi? Azóta is megvan az aláírásod a kezemen. Köszönöm szépen. Bácsó, ciao, ciao. Ciao, bella. Na jó van, én szerintem lerakom a live-ot, mert hát ennek nem lesz jó vége, ahogy itt előre látom. Mert itt a Szolga már úszik az emberek között. Itt a megáll, nem megy sehova. Megáll, de megáll. Most? Ott van! Tuti, hogy egy idősebb úr vezeti. Bazd meg. Direkt nem nőt mondtam, gondoltam, hogy férfi lesz. Na, ma elmarad a koncert, gyerekek. Holnap találkozunk. Akkor mit csináljátok? Csókollak titeket. Köszönj el! Hello! Hello!